Tartalmi elem. A tartalmi elem a legkisebb építőköve a portálunknak. Őt fogjuk tudni majd megjeleníteni akár egy menüpont esetén, egy blogos listában, például ha termékeket szeretnék feldolgozni, vagy bármi olyan esetben, ahol fejlecekkel, bekezdésekkel, képekkel, listákkal, vagy táblázatokkal tűztelt felületet szeretnék látni. Minden tartalmi elemnek van egy saját egyedi URL-je. Hogyan is tudom szerkeszteni? Az adminisztrációs felületre való belépés a weboldalunk mögé az URL-be beírjuk azt, hogy per admin, per többi nem szükséges. Ilyenkor megkapjuk a belépő felületet. A belépő felületen a felhasználó nevünk jelszavunk megadása mellett ki kell választanunk azt a nyelvet is, amilyen nyelven magát a felületet szeretnénk látni. Tehát abban az esetben is, ha például szlovák vagy magyar tartalmat szeretnénk szerkeszteni, lehetőségünk van, hogy a felület angolul beszéljen. Belépés után a tartalmak listájához fogunk menni. Itt felsorolja nekünk a rendszer, hogy már milyen kész tartalmakkal rendelkezünk. Ha újat szeretnénk létrehozni, minden esetben a zöld kis plusz jelet fogjuk keresni, ami a felületen több esetben is megtalálható. Nézzük ezt a teszt tartalmat, amit előzetesen feldolgoztam. Több címsor, kép, felsorolás, táblázat, és még piros szöveg is található benne. Elkülönítjük a bevezető szövegrészt és a teljes tartalomhoz tartozó szövegrészt. A bevezetőnél azért van kisebb helyünk, mert ezzel szeretnénk rászorítani az adminisztrátorokat, hogy ide majd egy rövid bevezető tartalmat írjanak, melyet blogos listánál tudunk felhasználni. A fő szövegrészben pedig egy jóval nagyobb területen szabadon szerkeszthetjük tartalmunkat. A felületnek még két fontos része van, az egyik a tartalmi elem címe, ezt a rendszer automatikusan kiírja, illetve az aliasa, ez az URL, amin keresztül elérhetjük magát a tartalmat. Mindkettő szabadon szerkeszthető a későbbiekben. Azonban, hogyha az URL-t megváltoztatjuk, akkor az eredeti címén már nem lesz elérhető. Az új címén lesz majd elérhető a tartalom, amit itt az aliasban megadtunk. A tartalmi elem valódi címét a rendszer automatikusan kiteszi. Címsor 1 formátumban használja a rendszer, így az adott példánál láthatóan én is ugye dolgoztam fel címsor 1-et és címsor 2-t, de ez helytelen. A tartalmak szerkesztésénél a címsor 1 kerülendő, helyette kezdésnek a címsor 3-at javasoljuk. Ennek SEO szempontú előnyei vannak. Az alkalmazgomb megnyomásával minden esetben el tudom menteni a munkámat. 15 perc áll rendelkezésemre az utolsó kattintástól, mentéstől, mégsegomtól, arra, hogy folytassam a munkámat. Ellenkező esetben a rendszer automatikusan kiléptet bennünket. Kézzel is ki tudunk lépni. Éppen emiatt a 15 perces időkorlát miatt javasoljuk, hogy miközben dolgozunk, folyamatosan az alkalmazgomb megnyomásával mentsük el munkánkat, és egyébként az alkalmazgomb nem visz ki bennünket erről a felületről, hanem itt helyben tudjuk folytatni. Ha a sima mentésgombot nyomjuk meg, akkor munkánkat elmenti, és ki fog dobni bennünket a listázó felületre. A publikálás pipa az az, hogy kint a tartalom látszódhat-e, vagy még csak dolgozunk vele, és a külső közönség számára nem látható. Ilyen esetben le fogja tagadni a rendszer a létezését.
Hogyan tudunk szerkeszteni? Ez egy amit látunk, azt kapunk felület, tehát amit itt látunk feldolgozás során, hogy begépeltünk, tettünk be képet, táblázatot, egyebet, ugyanezt fogjuk odakint is majd kapni. A rendszer a színét is és az egyéb tulajdonságait is igyekszik az adminisztrációs felületen megmutatni. Hozzá kell tennem, hogy az adminisztrációs felületen szerkesztett szélességek és egyéb tartalmi részek nem feltétlenül ugyanúgy néznek ki a külső oldalon. Ennek egy nagyon egyszerű oka van, itt lehet látni például egy táblázatot. Nevezetesen az, hogy a külső oldal pontosan úgy fog kinézni, amekkora eszközön nézzük. Tehát, hogyha egy nagy számítógépen nézzük, akkor széles formátumú a megjelenése, viszont hogyha egy tábla PC-n nézzük, akkor sokkal kisebbek lesznek ezek az egységek, illetve hogyha mobiltelefonon nézzük, akkor át is tördeli ezeket. A portálmotor nagyon sok esetben segít bennünket abban, hogy ne kelljen gondolkozni sokat, hogy hogyan dolgozzuk fel magát a tartalmat. Nekünk csak be kell írni magát a szöveget, a megjelenést azt rá kell bízni. Ennek egy előnye és egy hátránya van. Az előnye az, hogy nekünk csak magában a tartalom funkcionális részében kell gondolkodnunk és feltölteni a szöveggel, képpel, és nem kell azzal foglalkoznunk, hogy ezt a későbbiekben egy mobiltelefonon, vagy tábla PC-n, vagy rendes PC-n fogják nézni. Viszont a hátránya az, hogy meg van szorítva az a lehetőség, hogy hogyan néznek ki ezek a tartalmak, vagy tartalmi elemek, és nem fogunk tudni csak úgy sokkal nagyobb betűméretet, vagy más típusú felsorolást, vagy más kinézetű táblázatot használni. Egy olyan rendszerben, ahol céges rendet kell megtartanunk, mindenképpen ez a célra vezető, így egységes kinézetet kaphatunk, és a kollégáknak nem kell különösebb szakértelmet mutatniuk a HTML szerkesztés felé, ugyanaz, mint hogyha egy Word dokumentumot szerkesztettek volna. Visszatérve az adminisztrációs felületre, az adminisztrációs felületen bármilyen szövegrészt, hogyha begépelünk, és ütünk egy Entert, akkor automatikusan fogja a soremeléseket betenni, vagy a formázásokban kiválasztható, hogy ő például egy fejléc 4-es legyen, kiválasztható, hogy felsorolásról beszélgetünk-e, csak ki kell jelölnöm pontokkal, felsorolás számokkal, a behúzások méretét lehet csökkenteni vagy növelni, ugyanúgy, mint Wordben. Ha egy szóra szeretnék rátenni egy linket, egy külső hivatkozást, azt a láncszemmel tudom megtenni, csak egyszerűen be kell írnom, hogy hová szeretnék hivatkozni. Szerkeszthetném HTML felületen a szöveget, általában nem javasoljuk, vagy illeszthetek be képet, esetleg táblázatot. A táblázat beillesztése úgy történik, hogy megmondom, hogy hány sort és hány oszlopot szeretnék elhelyezni. Jelen pillanatban a példánkban 2 oszlop és 2 sor lesz majd. A rendszer automatikusan földobja a kitölthető felületet, és ha én nyomok egy alkalmazgombot, akkor lehet majd látni, hogy táblázat cellákként fognak megjelenni ezek a külső felületen, és automatikusan azt a formázást, amit a portálrendszer biztosít, megjelenítik. A táblázatnál a fejlecet meg tudjuk különböztetni a többi cellától. Ha rákattintunk, lehet látni, a mező tulajdonságainál, hogy ő neki beletállítva az, hogy nem adat, hanem fejléc. Ha szeretnénk ugyanezt, ami ugyanan beillesztett táblázatainknál,
akkor itt szintén átállíthatom fejlécre. Természetesen a teljes soron végig kellene ahhoz mennem, hogy azt a megjelenést megkapjam, mint a felső példánál. Képek beillesztése. Bárhová szeretnénk is beszúrni egy képet, javasoltan egyébként a sor elejére kellene kattintani, erre a fa ikonra, és utána a listázóra kattintva az előre feltöltött képekből, vagy az azonnal helyben feltölthető képekből választva kattintással be tudjuk illeszteni a képet. Kereső optimalizálási szempontból szerencsés kitölteni, hogy a képen mit látunk, ezt a Google nagyra értékeli a részünkről, illetve meg tudjuk adni, hogy legyen-e igazítva a kép, tehát hogy jobbra, illetve balra legyen-e igazítva a kép. Most azt fogom választani, hogy balra igazítottan, itt a kis képen mutatja, hogy mi történik, tegye be a képet. Az alkalmazgomb megnyomásával kint már is lehet látni az általam újonnan beillesztett képet. Felhívom a figyelmet arra, hogy abban az esetben, hogyha a bekezdések átfolynak egymáson, akkor a képillesztéseket jobbra, illetve balra a rendszer automatikusan ugyanúgy meg fogja tenni, és körbefuttatja az adott szöveget. Szerencsésebb ilyenkor ugyanazt a kép megjelenést választani mindkét esetben, tehát balra igazítani mindkettő képet. A felületen még hasznos funkció a Wordből, illetve a szövegként való beillesztés. Abban az esetben, hogyha másik weblapról másolnánk be szöveget, akkor azt a formázást, ami az eredeti weboldalon van, vagy az eredeti Word dokumentumban van, magával hozná a rendszer. Ez nem szerencsés. Abban az esetben, hogyha ezt szeretnénk úgy betenni, hogy szabad szövegként formázás nélkül kerüljön be, tehát hogy csak a saját weboldalunkra jellemző tulajdonságokat hordozza magával, akkor meg kell nyomni ezt a szövegként való beillesztés, vagy Wordből való beillesztés gombot. Egy figyelmeztető szöveg segíteni fog bennünket abban, hogy a szerkesztésnek a módja megváltozott, és mondjuk ide szeretnénk beszúrni az én áthozott szövegemet, minden további nélkül már megtehetem, és nem fog problémát okozni a felületen az, hogy honnan hoztam